Itt látható egy Barkács áruházban kapható járólap, itt pedig egy általunk forgalmazott jó minőségű lap. Nézzétek meg, ez törött. Ne menjünk ennyire előre, nézzük meg, hogy kerültünk ide. Ma a Csempemester együttműködésünket szeretnénk bemutatni, akik burkolatokat és kiegészítőket árulnak. Ez is egy olyan együttműködés, ami tökéletesen megmutatja, hogy mi történik akkor, amikor nem csak posztolgat valaki a social médiában, hanem rendszerben építi az ismertséget és a bevételt. Mielőtt megkerestek, ők is próbálkoztak. Volt social média, voltak videók, de eredmények nem jöttek. Alacsony volt az ismertség, és ott volt a klasszikus kifogás, amit ebben a szakmában szinte mindenki mondott nekik. Interneten senki nem vesz csempét. Ezt ők nem fogadták el, és a segítségünkkel sikerült is megcáfolni ezt a kijelentést. Itt látható egy Barkács áruházban kapható járólap, itt pedig egy általunk forgalmazott jó minőségű lap. Nézzétek meg, ez törött. Nézzétek, ez törött. Ez pedig annyira jó, hogy szerintem ezt bárki ingyen is lerakná. Ha jó minőségű burkolatra van szükséged, csempemester.hu. Összehasonlítás következik. Itt látható egy Barkács áruházban kapható járólap, itt pedig egy általunk forgalmazott jó minőségű lap. Nézzétek, ez törött. Ez pedig annyira jó, hogy szerintem ezt bárki ingyen is lerakná. Ha jó minőségű burkolatra van szükséged, csempemester.hu. Több mint 2 éve dolgozunk együtt, ez idő alatt több 100 videó készült el, melyek megtekintése több 10 milliónál jár. De ami ennél fontosabb, nem üres számokról beszélünk. Az ismertségük látványosan nőtt, és ezzel együtt a bevételük is. És pont ez volt a cél. Több ember ismeri az előnyeiket, és ezáltal több bevétel termelődjön. Pusztai Tamás vagyok, a Csempemester tulajdonos ügyvezetője. 8 éve foglalkozunk járólapok és fali csempék forgalmazásával. Romhányból indultunk, egy kis faluból. Közel 2 éve elkezdtünk dolgozni a Pioneer Marketinggel. Már a kezdetben is nagy sikereket arattak a videóink. Talán második vagy a harmadik hónapban már volt 1 millió megtekintés feletti videónk. Én ezt elképesztő nagy sikernek éltem meg. Aztán szépen lassan ez az eredményeinken is meglátszott, hogy egyre több vásárló szeretne tőlünk vásárolni. Ennek hatására tavaly októberben meg tudtuk nyitni a váci üzletünket, ami egy nagyon frekventált jó helyen van. Folyamatosan fejlődik a cégünk, folyamatosan bővül a csapatunk. Pont a múlt héten hoztam meg azt a döntést, hogy minden nap ki fog menni egy rövid videónk, a nagy sikerre való tekintettel, és egyébként néhány hónapja elindult a podcast csatornám is. Minden hónapban elkészül egy podcastünk, ahova érdekes vendégeket hívok meg, akik kapcsolódnak az építőiparhoz, építőanyagkereskedelemhez. A forgatások körülbelül 4-6 órát vesznek igénybe. A 4-6 óra alatt 18 videót szoktunk leforgatni, 18 short videót. Tényleg nagyon hatékonyan, nagyon gyorsan készülnek el ezek a videók. Minden forgatás után, amikor elküldik nekem jóváhagyásra a videókat, meglepődök, hogy wow, milyen jó anyagot kaptunk. Tényleg nagyon szeretek velük dolgozni, de ez már az elejétől így van, mert a kapcsolatfelvételt követően 1 órán belül találkoztunk, és a találkozást követően körülbelül fél óra múlva már megvolt a deal, ami azóta is tart töretlenül. A témák kidolgozásában is sokat segítenek, figyelik azt, hogy a piac hogy jelez vissza a videókra, és ez alapján rakjuk össze a következő forgatásnak a tartalmát. Oda jutottunk el, hogy az egyik legerősebb tulajdonságunk lett az, hogy sok videós tartalmat gyártunk, és az ismertségünknek ez az alapja, és tényleg mindenhol megismernek már engem is, és összekötik az arcomat a Csempemester branddel. Az értékesítőimtől is folyamatosan azt a visszajelzést kapom, hogy sokkal könnyebb dolguk van egy olyan ügyféllel, aki látott minket a social médiába, és így jött be hozzánk, mert egy erős szándékkal jön hozzánk, hogy nálunk szeretne vásárolni, és ez tényleg nagyban megkönnyíti a munkánkat. És a nagy mennyiségű videós tartalomnak köszönhetően egy nagyon nagy Facebook közösségünk lett, már több mint 14 000 követővel, de egyébként ez mellett folyamatosan növekszik a követőink száma a TikTokon, az Instagramon és a YouTube-on is. A Csempemesternél 3 egyszerű üzenetre építünk mindent. Divatos, strapabíró és kiváló ár. Ennyi, nem túl bonyolítva, nem szakkifejezésekkel telerakva, hanem úgy, hogy a közönség azonnal értse, miért éri meg idejönni. Sziasztok, Perlaki Zoltán vagyok Csempemestertől. Azt szeretném veletek közölni, hogy a videók hatására sokkal többen keresnek minket, sokkal többen látnak tisztább képet, hogy miről szól egy felújítás, és ebben tudunk nagy segítséget nyújtani nektek. Ezelőtt egy olyan helyen dolgoztam, ahol nem volt marketing, nem volt ilyen jellegű hozzászólás, nem volt ilyen jellegű tapasztalat, és itt pedig azt tapasztalom, hogy nagyon sokan jönnek be a videó hatására, sokkal közvetlenebb a beszélgetés, mert már ismernek, már tudják az arcomat hol rakni. Könnyebb őket meggyőzni, nem kell nekik elmondani, hogy miért jöttek, hanem már maguk tudják mondani, hogy mi az elvárásuk, mi az igényük, sőt, mi több már felkészülnek a honlapunkról, hogy milyen termék iránt érdeklődnek leginkább, milyen színek iránt, milyen méretek iránt, milyen
elképzelésük van a fürdőszoba színeiről. A videók hatására sokkal nagyobb bizalmat tudunk kiépíteni a kedves ügyfeleink számára, sokkal nagyobb képet raknak egyrészt rólunk, másrészt az üzletről is, sokkal nagyobb bizalommal jönnek hozzánk a videó kapcsán. És itt jön a lényeg. Számunkra az együttműködések sosem csak arról szólnak, hogy jópofa videók készüljenek. Mi valódi hatást szeretnénk elérni, és a Csempemester sem kivétel. A mi rendszerünk 3 nagy lépésből áll, és mindegyiknek nagyon konkrét oka van. Első, adatelemzés és felkészülés. Minden közös munka azzal kezdődik, hogy először megismerjük a partnert, a célközönségét és a piacát, hiszen csak ezen információk alapján lehet egy márkát megkülönböztetni a többitől. A Csempemesternél például az egyik legnagyobb akadály az a piaci hiedelem volt, hogy az interneten senki nem vesz csempét. Ezért olyan kommunikációt építettünk, ami nem csak terméket mutat, hanem bizalmat épít és választ ad a vevő fejében lévő kérdésekre. Nem állunk meg annyinál, hogy csak kitalálunk pár témát. Minden ciklus elején visszanézzük az előző anyagok teljesítményét. Mi volt kimagasló, hol görgettek tovább, milyen videókat mentettek le, mire jött sok komment, és főleg miket kérdeznek az emberek újra meg újra. Ez azért fontos, mert sokszor a kommentekből jobban lehet látni, hogy mire van szüksége a vevőnek, mint bármilyen más marketing ötletelésből. Példa. Ha azt látjuk, hogy sorra jön a kérdés, hogy hogyan lehet megfelelően szigetelni egy fürdőszobát, akkor ez nem csak egy komment, ez egy döntési pont. Ilyenkor nem szép burkolatbemutatót csinálunk, hanem olyan tartalmat, ami leveszi a bizonytalanságot. Ez a felkészülés lényege. Nem találgatunk, hanem a piac visszajelzései alapján építjük fel a következő forgatásnak az anyagát. Így áll össze a témalista, a gondolatmenet és az is, hogy melyik videó pontosan miről szóljon. Gyertek, megmutatom, mi a 3 legdrágább hiba, amit fürdőszoba burkolásnál el lehet követni. Az első, nem megfelelő csúszásmentességi besorolású járólapot választasz. Gyertek, megmutatom, mi a 3 legdrágább hiba, amit fürdőszoba burkolásnál el lehet követni. Az első, nem megfelelő csúszásmentességi besorolású járólapot választasz. A második, hogyha kihagyjátok a vízszigetelést. A harmadik, hogyha túl sötét burkolatot választasz egy kis fürdőszobába. Ha nem akarsz hibázni, akkor csempemester.hu. Második lépés, forgatás, gyorsan, hatékonyan, partnerbarát módon. A legtöbb esetben havonta egyszer forgatunk. Egy forgatás nagyjából 4 órát vesz igénybe, és ez idő alatt elkészül 18-20 short videó nyersanyaga. Ez elsőre soknak tűnhet, de mi évek óta így dolgozunk. Pontosan tudjuk, hogyan lehet rövid idő alatt, nagy mennyiségű, profi minőségű anyagot rögzíteni úgy, hogy közben a partnernek ne menjen el vele az egész napja. A rendszereinket azért alakítottuk ki így, mert tiszteletben tartjuk partnereink idejét. Csak addig tartjuk fel őket, ameddig tényleg szükséges, és ezt az időt is igyekszünk jó hangulatban, gördülékenyen tölteni. Nem teher akarunk lenni, hanem segítség. A forgatásra jellemzően 2 fős csapat érkezik. Egy forgatási vezető és egy operatőr. Profi eszközökkel dolgozunk, hogy a körülményektől függetlenül a lehető legjobb minőségű anyag szülessen. És van még egy fontos dolog. Sokan kérdezik, hogy írunk-e teljes szöveget a videókhoz. Nem a klasszikus értelemben. Mi nem betanulandó szövegeket adunk, hanem jól felépített vázakat, gondolatmeneteket és hangsúlyokat, mert így marad természetes, hiteles és gyors a forgatás. Ugyanakkor kiemelten figyelünk arra, hogy a videó kezdése igazán megragadja a figyelmet, és ne csak megállítsa a görgetést, hanem a lehető legtovább ott tartsa a néző figyelmét. Ezért már a felkészülés során meghatározzuk, hogyan indul egy videó, milyen nyitással dolgozunk, és hogyan építjük fel a videó többi részét. Harmadik lépés, utómunka és posztolás. Miután elkészülnek a nyersanyagok, vágócsapatunkhoz kerülnek, ahol az utómunka teljes mértékben a cég arculatához, illetve a célközönség ízléséhez van igazítva. Vágás, feliratozás, ritmus, formátum. És itt nem csak az a cél, hogy szép legyen, hanem hogy érthető legyen mobilon, hang nélkül is, és átadja a lényeget. Ez többkörös minőségellenőrzés követi, majd ezután eljutnak az anyagok a partnerünkhöz, ahol még van lehetőség módosításokra. A jóváhagyás után pedig jön a rész, ahol rengetegen elvéreznek, a posztolás. Egyszerűnek hangzik, de amikor havonta több mint 100 alkalommal kell posztolni, a megfelelő szöveggel és hashtagekkel a megfelelő időben, akkor nagyon könnyű hibázni. Emiatt mi nem csak legyártjuk az anyagokat, hanem közé is tesszük őket az összes releváns platformon, szöveggel, hashtagekkel úgy, hogy a rendszer folyamatosan dolgozzon és következetes legyen. Mert az ismertség nem attól épül, hogy van 50 videód a gépeden, hanem attól, hogy folyamatosan újak jelennek meg és dolgoznak. Ezzel így lezárul egy szolgáltatási ciklus, majd újra elemzünk, tanulunk és készülünk a következő forgatásra. Ezért tud ez működni hosszú távon, hiszen nem csak kampányokat csinálunk, hanem egy folyamatosan fejlődő, épülő rendszert. Laminálpadló vagy SPC? Sokan nem tudják, hogy melyik a jobb. Mutatom 60 másodpercben. Jó. Vizálóság. Az egyik legnagyobb különbség a vizálóságon, mind a kettőt tartjuk pont azért. Okés. 2 különböző termék, mindkettőt tele előnyökkel és néhány hátránnyal. Pont ezért tartjuk mindkettőt. Ha bizonytalan vagy a döntésben, gyere meg segítünk, Csempemester.
Laminált padló vagy SPC? Sokan nem tudják, hogy melyik a jobb. Mutatom 60 másodpercben. Az első szempont a vízállóság. Az SPC burkolatok 100%-ig teljesen vízállóak, bár a laminált padlóban van 24, illetve 72 órás vízállósággal rendelkező termék. Ha igazán olyan helységbe szeretnéd használni, ahol tényleg sok víz éri, akkor mindenféleképpen az SPC-t javaslom. A laminált padló egy picit halkabb, mert flexibilis, ezért fafödémes emeleteken is lehet használni, ellentétben az SPC-vel. Ha az árat illetően nézzük, a laminált padló általában olcsóbb, ezt főként hálószobában használják, ahol nagyobb igénybevételnek van kitéve, oda szokták választani az SPC burkolatot. Következő szempont a kopásállóság. Itt az SPC a nyerő, ez Stone Polymer Composite, tehát kőpor alapú a termék, kőpor van belekeverve a felületébe, ezáltal egy nagyon magas kopásállósággal rendelkezik. Két különböző termék, mindkettő tele előnyökkel és néhány hátránnyal, pont ezért tartjuk mindkettőt. Ha bizonytalan vagy a döntésben, gyere be, segítünk. Csempemester. A Csempemesternél még ezt az egészet tovább gondoltuk egy saját podcast sorozattal is. A rövid videó adja a napi szintű elérést, ez hozza be folyamatosan az új embereket, és ez az, ami pillanatok alatt át tud vinni egy üzenetet. Olyan, mint egy kirakat. Megállítja az embert, egy erős hook, egy gyors aha, egy jó példa, és már ott is van a figyelem, és ami még fontosabb, az első bizalom. A podcast erre nem rálicitál, hanem ráépít. A podcast olyan, mint mikor az ember nem csak benéz hozzád, hanem bent is marad, és végre van idő végigmenni azokon a kérdéseken, amiknél a döntések tényleg eldőlnek. Nem csak egy tippet kap, hanem egy rendszert a fejében. Mi a különbség két burkolat között, hol szoktak az emberek mellé nyúlni, mitől lesz tartós a végeredmény, miért nem érdemes a ragasztón vagy a vízszigetelésen spórolni. Ez azért fontos, mert a sort megadja a lendületet és a folyamatosságot, a podcast pedig elmélyíti ugyanazt a bizalmat. És amikor valaki 20, 40, 60 percet rátszán, ott már nem az a kérdés, hogy ki az olcsóbb, hanem hogy kiben bízhatok meg. Ráadásul a kettő egymást építi. A podcast epizódokból rengeteg sortot vágunk ki, a sortok pedig visszaterelik az embereket a hosszabb beszélgetésekhez. Így nem kampányt csinálunk, hanem egy rendszert, ami folyamatosan hozza a figyelmet, és közben egyre erősebbre építi a bizalmat. Szóval a képlet egyszerű. A sort megszerzi és frissen tartja a figyelmet, a podcast pedig elmélyíti ugyanazt a bizalmat. Kettő együtt pedig azt eredményezi, hogy nem csak néznek téged, hanem melletted is döntenek. Sokszor egy csúnya felújítás, az még többet ronthat a képen, mint hogyha felújítandóként elrúlnánk az ingatlan. Nem kíváncsiak arra, amikor lerakják például a legolcsóbb laminált padlót, amit úgy is tudni, hogy egy év múlva újra kell majd rakni. A vásárlók már kiszúrják messziről, hogyha valamiből a legolcsóbb, legsilányabb minőségű van berakva. Mi az, ahol a felújítás minősége legjobban látszik szabad szemmel is? Általában ez a fürdőszoba. Szóval amikor egy felújításra szoruló fürdőszobát felújítanak a legolcsóbb anyagokkal, az gyakorlatilag olyan, mint egy tisztasági festés. Röviden összefoglalva, ezért sikeresek a partnereink. Mi nem csak csinálunk pár videót, hanem építünk egy rendszert, ami valóban működik. Egy rendszert, ami figyelmet hoz, bizalmat épít, és végül vásárlókat termel. Sok cég ott akad el, hogy próbálkoznak a social médiával, posztolnak, készítenek videókat is, tesztelnek különböző ötleteket, de ha nem jönnek az eredmények, könnyű arra következtetésre jutni, hogy nálunk ez nem működik. Pedig a legtöbbször nem a social media probléma, hanem az, hogy nincs mögötte egy következetes, átgondolt rendszer. Mi ebben segítünk. Ha te is azt érzed, hogy kiváló a terméked vagy a szolgáltatásod, csak nem ismernek elegen, vagy éppen nem jön belőle annyi bevétel, amennyit szeretnél, akkor egyeztessünk díjmentesen.